Sziasztok újra a csatornán! Folytatjuk a Magic Kingdom felfedezését, ott vesszük fel a fonalat, ahol a legutóbb abba hagytuk, a Main Street USA-en. Kezdjünk egy gyors délutáni Starbucks-szal, aztán induljunk is tovább. A kávészeretőknek egy fontos információ Disney Worldből. A Disneynek van egy saját márkás kávézója, amit Jeffriesnek hívnak, ők csak ilyen amerikai kávékat árulnak, ilyen amerikánó jellegűeket, amiket én kifejezetten nem szeretek. Viszont minden egyes barban egy darab Starbucks található, valamilyen fantázia név alatt, ezért nem könnyű őket megtalálni, viszont az applikációjuk és a térkép alapján viszonylag egyszerű. Itt állunk a sorba a trónhoz, átjöttünk a Magic Kingdom Tomorrowland részébe, ahol ez található. Ez talán az egyik legnépszerűbb játék. Ez tulajdonképpen egy hullámvasút, amelyben a Tron filmben megismert motorokon fogunk ülni, egy ilyen érdekes előrégörnyed pozícióba. Amit érdemes erről még tudni, hogy most már nem kell mobil applikációba időpontot foglalni. Másfél éve, mikor itt voltunk, akkor csak mobil applikációs foglalás után tudtuk igénybe venni ezt a hullámvasutat. Bent filmezni lehet egészen a hullámvasutig, mivel elég intenzív ride, ezért kívülről fogom majd csak megmutatni nektek, hogy milyen. Amíg itt a sötétben állunk sorba, és várjuk, amíg sorra kerüljünk, elmondom nektek, táskát nyugodtan hozzatok magatokkal, a Disney erre maximálisan fel van készülve. Azokra a hullámvasutakra, ahol nem lehet felvinni a táskát, mint például ez a hullámvasút, ott ingyenes értékmegőrzők vannak a hullámvasút előtt. Tehát már bent a sorban állás közben van tervezve egy külön szoba, ahova elhelyezték az értékmegőrzőket, ahova be lehet rakni a táskát. Ez a Tron minden szempontból 21. századi hullámvasút, itt is el van helyezve egy ilyen értékmegőrző út közben. Ráadásul úgy, hogy a sor gyorsan haladjon, tehát egyik oldalról be kell pakolni, és a Disney jeggyel tudjuk a szekrényt bezárni, és amikor kifele jövet, pedig a másik oldalról egy másik ajtón tudjuk kivenni a betett cuccot. A nagyobb táskákat kell csak elhelyezni az értékmegőrzőbe, hogyha a telefon nálam van, akkor a hullámvasúton is van egy pici hely, ahova szemüveget, meg ilyen apróságokat be lehet pakolni, azokat nem feltétlenül kell betenni az értékmegőrzőbe. Így indul a futurisztikus verseny, ahol motorra pattansz és kilősz a fények hálójába 95 km/h sebességgel. A ride rövid, a pálya mindössze 965 méter hosszú, de annál intenzívebb. Úgy érzed, mintha a filmben szerepelnél. Nagyon jó ride volt. Azaz rövid, de elképesztően látványos és pörgős. A kilövés erős, a vizuális élmény lenyűgöző, és az egész olyan, mintha tényleg egy digitális világban lennénk. Ha szereted a futurisztikus hangulatot és a gyors meneteket, a Tron kihagyhatatlan. Most pedig irány a világűr. Következő megállunk a Disney egyik legrégebbi hullámvasútja, ahol vaksötétben száguldunk keresztül egy csillagközi pályán. A Magic Kingdom Tomorrowland részén egy másik ikonikus épületbe jöttünk be, ez a Space Mountain. Ez is egy hullámvasút, amelyik az űrbe repít minket körbe. Most beállunk ide a sorba, és körülbelül 50 perc sorban állás következik. Amíg itt várakozunk a Space Mountainra, Gabi, meséld el, hogy milyen volt a Tron. A Tron nagyon lightos volt, nagyon tetszett, nagyon biztonságos, úgy ez, mint egy motoros. Nagyon lightos volt, nekem nagyon tetszett. Pedig Magic Kingdomban ez a legintenzívebb hullámvasút, tudtad? Ez? Nem, a Tron. Ja, a Tron. Ez egy igazi klasszikus. 1975 óta működik a Magic Kingdomban, és a világ első teljesen fedett hullámvasútjai közé tartozik. Érdekesség, hogy bár csak 45 km/h a végsebessége, a teljes sötétség és a csillagközi díszletek miatt sokkal gyorsabbnak érződik.
Mentünk egyet a Space Mountain-nal. Ez egy olyan hullámvasút, aminek óriási az áteresztő képessége. Fel lehet vinni táskát, oda lehet tenni a lábadhoz. Gabi azt mondta, hogy úgy kell elképzelni, mint egy bobozást, fölhúznak magasra, és akkor tulajdonképpen így legurulsz. Mondjuk a legtöbb hullámvasút ezen az elven alapul, viszont ez eléggé intenzíven rángatott. Miután visszatértünk az űrből, természetesen, ahogy a Disneynél lenni szokott, egy merchandise shopba érkezünk. Ez a bolt tele van futurisztikus tematikájú merchökkel, Tronos, Star Wars-os, Space Mountain-es és más sci-fi ihletésű relikviákkal. A nap lassan megy le, viszont a Magic Kingdom ma este 11-ig nyitva van, ezért ezt a napot választottuk, hogy ide jöjjünk. Most lehet, hogy a hullámvasút szerelmesei, illetve a Vidám Park rajongók meg fognak kövezni, de nekem egyik kedvenc attrakcióm itt a Magic Kingdomban, a Tomorrowlandben a People Mover. Itt lényegében annak idején egy ilyen jövőbeli világot képzeltek el, és kis 4 személyes kocsikba, itt a Tomorrowlandbe a People Mover egy emelet magasságba körbevisz, és betekint egy-egy attrakcióba. Menjünk vele körbevezetlek benneteket. Milyen volt a People Mover? Nagyon jó. És neked? Ez az egyik kedvencem. Fantasyland tele van kisebb gyerekeknek szánt rájdokkal, de ezek a felnőtteknek is hangulatos élményt nyújtanak. Irány a 100 holdas pagony, viszont kapaszkodjatok!
so clap if you like free food! Ez itt a Szörnyertéből, a szörnyek által tartott stand-up showból egy részlet, ahol a közönség nevetése az energiaforrás. A study on the right-hand side. They will call your last name to get you seated. Okay, thank you. You're welcome. Vacsoraidő van, úgyhogy eljöttünk a Szépség és a Szörnyetek kastélyába, pontosabban a Be Our Guest étterembe. We shall take you to your table. The bees will like to welcome eggs. Walt Disney World területén több mint 200 helyen lehet enni, az egyszerű hotdogos standoktól kezdve a fine dining éttermekig mindenféle élmény megtalálható. Vannak olcsóbb opciók, középkategóriás helyek és egészen exkluzív vacsorák is. Sok helyre hetekkel vagy akár hónapokkal előre kell foglalni, és sajnos van, ahova idén sem sikerült eljutnunk. Szerencsére ide igen, és nem bántuk meg. A kastély belülről pont olyan, mint a filmben, mi pedig a szörny, sötét, villámló tróntermében vacsoráztunk. Amit erről az étteremről érdemes tudni, hogy egy fix összegbe benne foglaltatik az előétel, főétel és desszert. Desszertből egy desszert trió fog érkezni. Van egy allergénmentes étlapjuk is, gluténmentes ételeket vagy egyéb allergénektől mentes ételeket onnan lehet választani. Magába foglalja az ára softdrinkeket, tehát kólatermékeket, vizet lehet kérni ingyen. Az alkoholokért fizetni kell, egy nagyon széles borválasztékuk van, illetve sör választék is elég gazdag. Ahogy Disney Worldben szokás, a gluténmentes étel külön megjelölve érkezett. Természetesen a meséből ismert rózsa is itt van az üvegbúra alatt lebegve. Disney Worldben vagyunk, így a szörny is megjelent és körbejárt a teremben, mintha valóban ő lenne a házigazda. A falon látható portré pedig időnként átvált, ahogy a történetben is. Szörnyből vissza herceggé, hercegből szörnyé. Elképesztő a részletgazdagság. Még a mosdóknál is. 10:30 körül van, most sorba álltunk az utolsó attrakcióhoz. Ez a Hófehérke és a 7 törpe hullámvasút lesz. Most fejeztük be az ebédet nem régen, vacsorát nem régen, a Szépség és a Szörnyeteg várában, és borzasztó finom volt, majd kidurranunk, és különösen jó volt a gluténmentes étlap, és neked hogy ízlett a vacsora? Nekem nagyon-nagyon tetszett, nekem a kedvencem volt a Scargo az elején, még hoztam egy hatalmas francia bagett, ez nagyon-nagyon finom volt. Igen, és a dezzert alig maradt hely, de az is nagyon finom volt. Az is nagyon finom volt. Az a zöld, tejszínhabszerű valami. Nagyon-nagyon finom volt. Ez egy ilyen olyan tapasztalat, ami nem szabad kihagyni. Experience. Magic. Mikor gyerekként néztem a Hófehérke és 7 törpét, akkor egy valami nem jutott eszembe. Hogy ezek a törpék borzasztó gazdagok voltak, nézzétek? És a gazdag törpéknek bányavasútjuk is van. Ez egy könnyed hullámvasút, ahol Chillékbe szállunk és végig száguldunk a törpék gyémántokkal teli bányáján látványos díszletek között. Éjszaka egészen más hangulata van a ride-nak. A csillogó részletek miatt varázslatosabb, mint nappal. És ami igazán különlegessé teszi ezt a hullámvasutat, a csillék oldalirányba is kibillennek, így az egész menet dinamikusabb, mint egy hagyományos coaster.
A nap zárásaként megnézzük a park legismertebb esti show-ját, a Happily Ever After-t. Ez egy kb. 18 perces tűzijáték és fényjáték, amit a kastélyra vetített animációk tesznek igazán Disneyvé. A show ma 20 perc késéssel indult, és hatalmas tömeg gyűlt össze rá, szó szerint több ezer ember várja ugyanazt a varázslatos pillanatot. Ez az, amit ne hagyjatok ki a Magic Kingdomban. Ezzel az ikonikus látvánnyal szeretném zárni a mai videót. Remélem tetszett, ahogy körbevezettünk benneteket a Magic Kingdomba. Folytatjuk. Sziasztok!